Nem, ide. Csak nem harap meg. Biztosan. De így nem, az enyémtől elment, azt nem szeretem szerintem. Megette volna. Rosszál és figyelj. Az egy ilyen bontatlan. Hát nem nagyon bontott, ez is például kukaszos. Meg végig a kerítés. Csottál föl, mi? Aha. Nézd, csak ezt a szarszó szától. Ja. Nem, ez nem jó neki. Megszagolja és elmegy. Megdobjam. Ha nem hiszed, akkor húz a picsába. Nem. Akkor mit kell